Akkor azzal folytatjuk, hogy el kéne készítünk a material slotokat, amit az Unreal-ben fogunk használni a shadereknek a felrakásához, és Houdini-ben először, mielőtt FBX-be exportáljuk a modellt, el kell készítenünk egy material networköt, abban 2 shadert fogunk készíteni. Ezek hozzák majd létre a shader slotokat, amit majd látunk Unreal-ba is, el fogjuk nevezni, és aztán fogjuk FBX-be kiexportálni a modellt. Szóval az első lépésünk az, hogy ezt a Quick Shade-et ki lehet innen törölni, erre most nincs szükségünk. És ide még mindig a Geometry Networkbe lenyomunk egy tabot, és csinálunk egy ilyet, hogy Material Network. Tehát lerakunk ide egy plusz networköt. Igazából ez egy network, a networkön belül. Szóval ide, ha bemész, akkor rögtön benne vagy ebben a Vex Builderben. Egyébként érdekesség, hogyha kilépsz innen az Object kontextbe, itt van ez a Material Network. Ez ugyanaz. Szóval itt is megcsinálhatnánk a shaderek elkészítését. Itt be is mutatom, hogy a Principal Shade-et fogjuk használni. És ez lesz mondjuk a fa felületek. És ebből készítek egy másodperc, ez pedig a fém felületek shadere. Szóval igazából itt le tudjuk tenni a shader nodokat, és hozzá tudjuk később valahogy assignolni a modellekhez. De ez egy külön networkben van. Sokkal jobban szeretjük ezt magában a Geometry kontexten belül létrehozni. Látod, ide le tudtam tenni ugyanúgy egy Material Networköt, itt vagyok a szék kontextben, és itt is meg tudom csinálni ugyanígy a Principal Shadereket. Ez igazából ez a shader a Houdini-ben egy ilyen mindenes shader. Tehát ezzel rengeteg különböző anyagfelületet meg lehet jeleníteni, hogyha itt akarod renderelni a modellt a Houdini Render Engine-nel, akkor ez egy teljesen jó választás. Itt akkor mielőtt tovább megyek, nevezzük el. Ő lesz a Wood Parts, és ennek adunk mondjuk egy piros színt. Itt most nem lényeges a textúrák betöltése és beállítása ennek a shadernek, tehát ezt majd Unreal-ban fogjuk csinálni. Hogyha ez érdekel, akkor erre biztos, hogy találsz valamilyen ingyenesen megnézhető videót. És akkor ebből csinálok egy másolatot az Alt klikkel, és lesz a Metal Parts. És az egyik piros volt, akkor ő lesz kék. Oké? Tehát csak meg akarom különböztetni a különböző shader slotokat így egy színnel. Oké. Kilépek innen, tehát egyel visszább lépünk ide a Geometry kontextbe. Így. És utána bekötünk mind a két gráfba egy material nodot. Tehát innen jönnek a fa modellek, a fa felületek, innen pedig ugye a csavarok. Tehát ezért nagyon szépen látod, szétválasztottuk 2 külön networkre. Ezért hozzáadni egy shader csak ennyi, hogy material. Így. Megnyomom a Property panelt, és itt lehet bekötni ezt a Principal Shade-et, amit itt a Material Networkben létrehoztunk. Ehhez csak itt rá kell nyomnod erre a gombra, és itt látod, egészen kapsz egy ilyen tree view-t a különböző kontextekről, amikben most benne vagyunk. Itt az Object kontextünk, itt van a szék, hogyha ezt lenyitjuk, akkor itt van, látod, ez a Material Network, amit itt csináltunk. Ha ezt is lenyitod, akkor itt vannak a shadereink. És nekünk ide kéne most a Wood Parts, azt mondom, hogy Accept, és látod, ez rögtön piros lett, mert hogy ilyen piros színt állítottam be ennek a shadernek. Akkor ide csinálok egy Alt klikkel egy másolatot ebből, ide bekötjük a csavaroknak. És ennek kiválasztjuk a Metal Parts. És akkor ezzel meg is van. Ezzel a 2 művelettel, hogy itt vannak ezek a material nodok, és ezekben a nodokban ki vannak választva ezek a shaderek, amik már rendesen el vannak nevezve. Az Unreal-ban ezt már úgy fogjuk látni, mint egy material slot rendes névvel. A folytatásban csinálunk egy exportálást. Tehát itt az aljára, az egész folyamat aljára teszünk egy olyat, hogy FBX Export. Tehát ez a neve, hogy ROP FBX Export. Ez egy render operátor, és itt igazából nem renderelni fog
úgy, hogy képet fog csinálni, hanem ki fog renderelni egy geometriát fájba. De letesszük az aljára. És konfiguráljuk úgy, hogy az Unreal-ba be tudjuk utána tölteni. Itt ugye output file, itt kiválasztom nézzük, hogy hova tudnánk. Itt a Geo-ba fogom betenni a projekten belül, és akkor ez lesz a char.fbx. Oké. Itt export in ASCII format, ugye itt szöveges formátumban fogja exportálni alapesetben ez a node az FBX-et, ezt nem fogja támogatni az Unreal, ezt vegyük ki. Az FBX SDK verziót azt szerintem jobb lejjebb vinni mondjuk a 2018-as verzióra. Ugye az Autodesk minden évben kidob egy új verziót az FBX-ből. Ha jól emlékszem, az Unreal dokumentációban ezt a verziót ajánlják, ezzel maximálisan kompatibilis lesz az Unreal. És még be kéne állítanunk ezt a Convert Units-t is, hogy ha jól emlékszem, akkor a scale, amit itt használunk, az 100-assal nagyobb lesz az Unreal-ban, de ez mindjárt ki fog derülni, hogyha először megpróbáljuk és beimportáljuk a modellt. A következő lépésben indítok egy új Unreal projektet, és teszünk egy lépést arra, hogy beimportáljuk ezt a modellt. Itt még utolsó lépés ez kimaradt. Rányomok arra, hogy Save to Disk, és akkor ezzel igazából ki van mentve a modellünk. Meg is nézhetjük. Itt van a Geo, és akkor itt van az FBX-ünk. Remélhetőleg ez jó lesz már. És akkor indítok egy Unreal-t gyorsan. Itt egy új Unreal Editor, gyorsan egy üres projektet létrehozunk. Itt már amíg ez elindul, gyorsan ki is kopizom innen az útvonalat, ahova szeretném ezt az Unreal projektet. Ugye itt vagyok a kurzus mappában, és ide direkt csináltam egy ilyen UL Projects mappát, ami még üres. Akkor itt lesz a projektünk. Oké, nekem egy új Games. Szerintem minden beállítást hagyok így, teljesen jó. Itt kiválasztom a könyvtárat, amit most használni akarok. És akkor ez lesz a projektünk neve, hogy szék. Ilyen egyszerűen. Oké, meg is van ugye a starter jelenetünk. Csinálok szerintem egy új szint, Ctrl-N, és ez a basic-kel, nem kell nekem az Open World Preset, ezzel a basic-kel fogunk próbálkozni, ebben minden világítás már le van rakva, és akkor csak ide szerintem a Content Root-ba bedobálok mindent. Ebbe a projektbe igazából nem lesz más. Oké, és akkor ugye megpróbáljuk itt a materiálokat megkeresni, vagy create materiálokat. Szerintem én azt fogom most csinálni, hogy do not create, megcsinálom magamtól. Import textures, nem kell textúrát importálnunk, search locale, nem kell csinálni semmit, nincs materiálunk, és szerintem így nézzünk egy tesztet. Van-e valami hiba? Úgy látom, hogy itt a smoothing grupokkal van problémája. Még lehet, hogy a végén egy normát rá fogok tenni az egészre. De első körben nézzük rá. Rá is mentek. Tessék, dupla klik. És nézzük meg a mérete, innen ránézésre jónak tűnik. És itt vannak a materiál slotjaink. Tudod, itt van a metal parts, wood parts. Oké, egyébként nem tudom, a normálok is jónak néznek ki, így első ránézésre. Mindjárt áttesszük a shadet, és akkor ki fog derülni. Visszamegyek ide Áriba, és még itt a render FBX előtt teszek egy ilyet, hogy normál, így a végére. Oké. És beállítom úgy, hogy face area, lehet, hogy így még jobb is, hogy az egész kap a végén egy ilyen normál nodot. Lehet, hogy a csavarokra ezt
eleve nem raktam rá, úgyhogy jó, hogy azok is kapnak. Legyen mondjuk 35. Ha jól emlékszem, a Blender is valami 30-at használ, alapból beállítom ezt. Oké. Okay. És akkor megint csak annyit kell csinálni, hogy itt, amíg itt van ez a node, ezen minden be van állítva, még a FBX helye is, csak rányomsz arra, hogy save. És ezzel már rögtön override-oltuk is, ami ott van a könyvtárban. Jobb klikkel pedig azt mondom, hogy reimport. Ledobjuk ide. Hát, hogy berakok gyorsan egy ilyen first person karakterprezetet ebbe a jelenetbe, hogy vagy mondjuk egy third person-t, azzal lehet, hogy érdekesebb lenne. Hozzá is adok egy ilyet. Add. Feature of Content Pack. Legyen egy third person, hogy lássuk akkor a karakter is a szék mellett. Oké, itt is vagyunk. És akkor itt csak annyit kell csinálni a Word Settings-nél, hogy átállítod arra, hogy Third Person Game Mode, és akkor nyomunk egy play-t. Oké, hát ez a szék egy kicsit talán kicsit, de lehet, hogy ezt ugye nem néztem meg Unreal-ban, ezt a méretbeállítást, úgyhogy ez lesz a következő szerintem még mielőtt a shaderést csináljuk, hogy mutatok egy trükköt még Unreal-on belül, hogy erre az egészre itt a végén át tudunk tenni eleve egy transform nodot, egy ilyen utolsó scalezés, de előtte, hogy legyen itt valami referenciánk, bedobhatunk egy test body-t. Ez az Unreal-nak a test karaktere, hát ott ez így rögtön így bepattan, és így azért modellezéshez ezt jól tudjuk használni, hogyha így tényleg arányokat kell beállítani. Úgy látom, hogy itt is teljesen ugyanaz a hiba, hogy túl alacsony a szék. Azt hiszem, hogy a tért hajlatnál kéne lenni a széknek az ülőkének, úgyhogy fogok és ide teszek egy ilyen transform. És akkor csinálunk egy méretezést. Ops, egy kicsit elszaladt itt. Nem volt átkapcsolva a visibility. Ugye a transform node-nak a pivot pontja az mindig az origóban van, tehát a szék az mindig ahhoz képest fog elmozdulni. Hát talán így, nem? Tehát, hogy ilyen a térthajlat környékén kéne ennek lennie. Oké, ennyi. Kész. Nyomunk itt egy olyat, hogy save. Már is ki van javítva a méret. Nézzük meg. Reimport. Itt úgy látom, hogy jelenetet akarja elmenteni, még ezt lementem. Itt is van a székünk. Úgy látom, alapból van valami ütközés is beállítva. Ezt mindjárt megnézzük. De ezt most úgyse játékhoz fogjuk használni, de így látszik, hogy szépen be tudtuk hozni a modellünket FBX formába, és már csak shaderni kell. Ups. Egy utolsó shot a karakterünk popsiáról. Jó, akkor menjünk át a shadelés folyamatára, ha már itt van. Ide akkor gyorsan leteszek két materiált. Sőt, az egyik materiált azt már be is importálom ide a bridge-ből, mert azt onnan töltöttem le. Tehát azt mondjuk, hogy Window, Quixel Bridge, és ha szerencsém van, akkor megtalálom azt a fát, amit használtam az UV-zásnál. Surfaces Wood. Sőt, ha nagyon keresgélsz, akkor ez a textúra nevében benne van egy ilyen, egyébként itt van, ő volt az, benne van a textúra nevében egy ilyen kis ID, ezt megmutatom gyorsan, hogy itt letöltöttem korábban már a text közé, itt van a Polywood és itt van a kis ID. Azt hiszem, ez a file nevekben is benne van, ott a végén. Ha ezt használod a keresésben, akkor elvileg feldobja neked pontosan azt a shadet, amit letöltöttél. És ezt hozzáadjuk a projekthez. High quality, szerintem a high az bőven elég. És akkor még letöltünk egy fém shadet is. Itt is van. Be is zárom. És akkor legyen még egy Surfaces
Metal. Nézzük ezt a gánt. Itt vannak érdekesek. Mondjuk ez. Vagy inkább ezek a krómosak. Steel. Talán ez jobb lesz. Oké. Mindenünk itt van, akkor már csak fel kell sédelnünk a modellt. Material slotok elő vannak készítve, úgyhogy dupla klik, itt van a Static Mesh editorunk, és megkeressük a Megascan-ből, Surfaces-ből a Wood shaderünket, ezt rádobjuk ide a Wood partra. Ugye a textúrának pont úgy kell állnia, hogy az UV-t beállítottuk. És itt van a Metal Parts. Tökéletes. Ugye ez egy low poly modell, ott látszik azért a normál nem a legtökéletesebb a wireframe-ek miatt, főleg itt nagyon látszik az elhajlított háttámlánál, de azt mondom, hogy egy kis plusz idő ráfordítása ugye meg lehetne csinálni normálisan ezeket az átkötő edge-eket, hogy ne legyen benne ez a csúnya fénytörés, de nézzünk ebből egy szép kis jelenetet. Oké, ha már itt van ez a szép szék, és lemodelleztük. Oké. Még csinálok egy olyat, hogy bedobok ide az áréba egy ilyen, ehhez a székhez egy kis háttérgeometriát. Ezt mindjárt megmutatom, ezt úgy csinálnám meg, hogy ugyanebben a kontextben szerintem, bár menjünk át egy másikba, talán ezt már ne bántsuk, csinálok még egy geometry kontextet, és kiexportálok egy ilyen FBX-et, ami fel van UV-zva rendesen, és egy ilyen kis stúdió hátteret fogok ennek a széknek csinálni. Tehát ide, geometry. Én most már real-time renderelünk, tehát miért ne? Csinálok egy olyat, hogy grid. És bekapcsolom most, hogy lássam itt a széket is. Ugye mivel most bementem egy másik geometry kontextbe, ilyenkor az Unreal többi modellt elhide-olja, de bekapcsolom itt a széket, ilyenkor nem lehet kijelölni, viszont ilyen transzpás módban látszik a modell. És akkor ehhez képest akkor be tudom állítani ezt a stúdió háttér gridet. Beállítom a felbontását a gridnek, ide talán kéne nekünk a Smooth Wire Shaded. Oké. Jó, és akkor polyedit-tel szerintem kicsit megtologatom ezt a gridet, bár talán még itt a size-on lehetne. Tehát legyen jó széles, legyen helyünk a renderhez. S, Selection Mode, 3-as, Poly Extrude. Itt most átmegyek rögtön a Transform Extrude-be, és akkor csak így kínálkunk egy ilyen háttér, hátsó fal. Megint S, Poly Bevel. Egy idő után nagyon bele lehet jönni egyébként. Tehát látod, most már így pillanatok alatt csinálok egy bevelt, és a görgővel beállítom a felbontást, és aztán mehet rá az UV flatten. Kész, ez rögtön ki is teríti az egészet, tehát nem kell semmit csinálnunk. Itt tehát van egy ilyen kis stúdió hátterünk, itt még kicsit szélesítek rajta. Oké. Jó, és ide is jött egy FBX export. FBX, és ezt hiszem itt lesz ő a FBX export. Ezt kikapcsoljuk, ezt pedig bent. Kb. Csak ezt a kettőt szoktam. Nem tudom, hogy itt a többi kapcsoló smoothing groupot, ezt elfelejtettem a széknél. Szerintem ez volt az a hiba, amit feldobott az Unreal. Úgyhogy lehet, hogy majd ezt újra exportálom. Tehát ezt még bekapcsoljuk, és
utána mehet is a Geo és Studio. GG. Save. Mi a problémája? Ha ilyen felkeltő jelkelnek el, vannak olyan warningok, amit nyugodtan lehet ignorálni. Itt, hogyha rányomsz erre, akkor feldobja ezt a kis panelt, és fail to compute soft hard edge info based on convert smooth polygons. Lehet, hogy ráteszek még egy normált is. És akkor talán ez megoldja. Jó, ennyi volt, egy normál kellett neki, és akkor megoldotta. Szuper. Ha már itt vagyok, szerintem a széket is úgy exportálom újra, hogy bekapcsolom ezt a Compute Smoothing Groups-t. Így. Itt csak mindig rá kell nyomnod, ez a jó az egész, hogy nem kell újra megnyitnod egy exportablakot, újra mindent bepipálni, hanem itt marad ez a node minden beállításoddal. Sőt, ezt a beállítást, ezt el lehet itt menteni, látod ezt a fogaskereket, itt rányomhatsz arra, hogy Save Preset. És akkor itt adhatsz neki egy presetet, és mondjuk, nem tudom, Export to Arial, vagy UE Save Preset, és ha leteszek megint egy FBX exportot, csak így külön, ami még nincs beállítva, és itt rányomok arra, hogy fogaskerék, akkor itt van, itt kéne lennie valahol, hogy itt van legalján, Export to UE. Kész, be is van állítva, annyi, hogy ugye itt a file outputot is szépen elmentette, de ez szerintem annyira nem probléma, minden be van pipálva, amit szeretnénk. Oké, és akkor itt visszanyitjuk a jelenetünket. Szerintem itt ki is törlöm innen ezt a floort. Mindenre rámentek. Széket újra importálom, Smooth Group miatt. Oké, és itt van a Studio BG-nk. Bedobjuk. Lefrízeljük itt a hátteret. És akkor keresek ehhez is egy szép kis materiált. Bridge. Surfaces. És van ez az Imperfections Surface, ezek egész jól tudnak kinézni egyébként. Mindjárt mutatom, hogy hogy csinálnám meg. Mondjuk itt van egy ilyen stone. Ugye ezek csak roughness mappek. Ide letöltöm. Oké. Dobjuk csak újra. Oké, ez egy kicsit talán erős. De megnézzük akkor világítással, hogy rendesen bevilágítjuk. Ugye ez a nappali világítás nekünk most nem kell. Szerintem mindent ki lehet innen törölni. És akkor kezdjük egy olyannal, hogy Lights és Rectangle Light. Egy kis stúdió világítást csinálunk. Lehet, hogy egy kicsit igazítok majd ezen a shaderen, hogy legyen ilyen erősel. Ne egy kis kék fény, nem pedig egy kis kicsit melegebb. Oké. És ide lerakok egy
Sőt, ide kijövök talán a contentben, saját materiált csinálok ehhez. Materiál BG, teljesen jó. Itt ide rá is dobom. Adunk neki egy colort. Ezt tudjuk állítani. Rögtön paraméter, mert mindjárt material instance lesz az egészből. Aztán kölcsön kérjük ezt a jó kis Megascan shadertől, ezt a jó kis textúrát, ő az. És ha jól emlékszem, itt vagy a green, vagy a blue a roughness. Ez kicsit talán még itt alapból is jobban néz ki. Nézzük meg egy tesztet. Ebből készítek a saját shaderemből rögtön egy material instance-t. Oké. És akkor lecserélem. Így. És visszajövök a materiálomba, és ide még azért teszünk mondjuk egy olyat, hogy power nodot, és megnézem, egy kicsit lejjebb vesszük a kontrasztját, akkor mennyivel lesz jobb. Oké, szerintem ezt is kirakom így külön paraméternek. Ops, nem ide akartam írni. Ez legyen alapból 1-es, ez az alap. Kontraszt. Jó. Tehát van egy colorunk és egy kontrasztunk, és esetleg még egy, erre rakunk egy olyat, hogy texture coordinate, és ide lerakok egy multiply-t. Vagy inkább egy divide-ot, mert szeretném a tileozást is beállítani. Így. Ja, és ez legyen 1-es. Oké. Elosztottuk szegény UV-t nullával. Jó, akkor G mint Géza, eltüntetjük a fényeket, és előkapjuk gyorsan ezt a materiált, és most a kettőt együtt így egymás mellé téve megpróbáljuk kicsit finomítani. Kicsit jobban el lehet tüntetni ezt a colorra, talán nem is lesz szükségünk, hogy világosabb legyen ez a... Bár annyira nem rossz. Aha, így jobb, hogyha kisebbre tájlozzuk. Profi fotót csinálunk erről a székről, és akkor ide berakok még egy cinematic kamerát. Hol vagyunk? Várjál. Jó, megvan. Valahol nagyon benne voltam itt a plane-ben. Itt van a kameránk. Beállítjuk a fókuszt. Így ugye ez a fókusz plane-ünk.
Ezt az Auto Export is szerintem ki fogom kapcsolni, és kicsit a F11-en tegyük ki ezt full screenbe. Kicsit be fogom állítani, hogy nagyobb legyen, erősebb legyen a háttérnek az elmosódása. Jó. Ez pedig úgy lehet, hogy Lens Settings, nem, Focus, jó helyen vagyunk, valahol itt van egy ilyen, hogy az a Current Aperture, az 2.8-as, ezt levesszük 1.5-re. 1.2, és akkor ezzel ugye látod azt, hogy ott a háttér egyre jobban elmosódik. Most alapból az 1.2-es a minimum, de ha feljebb menjünk a Lens Settingsbe, akkor azt hiszem ez itt van beállítva. Tehát, hogyha ettől is lejjebb akarsz menni, akkor itt meg tudod tweakelni a lencsét úgy, hogy még lejjebb tudjon menni. Ez elvileg ugye a fizikai határ, talán ettől lejjebb nem tudnak menni. És legyen 0,5. És akkor, hogyha nagyon elmosott hátteret akarsz, jó lesz az 1,2. És az Auto Export ezt ki fogjuk lőni, mert a fényeket állítgathatom, hogyha nekem az Auto Export folyamatosan kompenzál, akkor ez nem lesz jó, úgyhogy beteszek egy olyat, hogy Post Process Volume. Infinite Extent, ugye mindenhol a térben hasson, és azt mondom, hogy Expo, klik, manual. Így már sokkal jobb lesz. Nem fog folyamatosan mozogni az expónk. De azt hiszem teszek még egy viewport ablakot, hogy lássam perspektívából is. Be tudom ide dokkolni, így. Tehát így a fényeket el tudom mozgatni. Nem néz ki mindenhonnan jól ez a normál probléma, amit benne hagytunk a modellbe. Lustaságból. De megpróbálom úgy beállítani a széket, hogy jól legyen. Illetve a fényt. Ez nagyon jól tud mutatni, nagyon jól elad mindent ez a kék-vörös fény. Oké. Most így nézünk ki. Jó, szerintem ezzel kész is vagyunk. Itt csináltunk egy ilyet, hogy klikk ide, és azt mondod, hogy High Resolution Screenshot, Capture, és már is kész egy fotó. Mindenféle viewport probléma, vagy widget nélkül. Akkor idáig akartam elvinni azt a kis modellezés bevezetést a Houdini-ben. Remélem, hogy eddig izgalmas és érdekes volt. Ezután egy új témakör jön. Elkezdünk ismerkedni a HDA-val, vagy a Houdini Digital Asset készítéssel. Ez már a következő lépés a procedurális modellezés felé, és a Houdini Engine felé az Unreal-ban, mert hogy a Houdini-ben, illetve az Unreal-ban a modelleket ezután már nem FBX-be fogjuk behozni, hanem digitál assetként, ami igazából lehetővé teszi azt, hogy paramétereket tudjunk itt Unreal-on belül állítani, olyan paramétereket, amiket mi Houdini-ben publikálunk. Hamarosan folytatjuk.